Ha kedveli az adalékmentes, igazi házi ízeket, friss ételeket, nem nélkülözheti a Bernát-féle készüléket. Ezzel pár perc alatt készül el a nokedli, a nudli és a krokett. A különféle tészták jó állagát Bernát Éva receptjei biztosítják, és akkor nem lesz kemény a nokedli, nem issza fel az olajat a krokett, a nudli elkészítése pedig nem vesz igénybe egy egész délelőttöt. Megrendelheti telefonon a 06 23 450 507-es telefonszámon. Elfoglaltsága miatt ne nélkülözze családja a gasztronómiai élvezeteket. Olcsó ételt jó készülékkel pár perc alatt.